Feljött a felvételeket? Nem, azt majd itt várja. Ja? Igen, csak belül milyen a hangja. Elég elnyomasztó. A középen bal. Hát mondjuk ez a óra megint. mikor én vettem, akkor volt olyan 160 vagy 150 ezer benne. És meleg a motor. Ja, hoppá, mondjuk bejözzem a szól. Képzeljünk fel Gábor sikitát. Nem te vezet. És van hang is? Hangot is vesz? Ha vesz, persze. Akkor sikíts meg úr. Merre menjünk? Hungária? Még lehet még dugóban menni az ide? Bocs, ha érzed, hogy megy előre, az ugye csak föláll a fasz. Jó, videózok benne. Elférsz különben? Persze, tökély. Még jöhet is hátra akar. Hát jó, az így. Lassított videó, nem? Túl gyors. Kinessen az iPhone-et. Adok még egy, van itt még egy ugyanolyan ötes. Tényleg? Aha. Ja, van 5. Na, csak felmegy tőle. Ezzel megy föl. Leért. Picit. De jó hangja, hogy ne ingatba basszál. Azt a kurva, megkölt a kurva. A fagnálatban, amit törlök. Mit csinál? Valaki beszart. Nem, hogy kuplungszag van. Ez nem kuplung, ez még. Beszartál a gázadásra. Kell egy Fogd meg, hogy az, hogy ne húzd a darom. Nálatok is pingott valami? Úgy a büdös van. Én mondjuk ez eldekuplum. Nem, akkor mentél föl csúsztattak. Ja. Új kuplungod van, vagy mi? Ja. Ez a kettő már. Ezeknek felhúzom az ablak. Fújra keresztbe rakod, hogy tényleg... Ja, ne, ott a rendőr, rendőr. ott a rendőr. Akkor nem is videózod. Ez az tűzszerész. Rendőr. Akkor kicsúsztad, akkor nincs majd. Valószínűleg vissza. Ez a villog itt mögöttem. Az enyém is így gyorsul. 5000. Azért beövezem magam. Mondjuk tőle már. Te volt az egyetlen, aki nem kötött. Ja. Mondjuk picit azért érezhető a Súly. nem, azért a szag. Ez a hang benne. Hihetetlen. Normál, hogy takarodj már innen. Most már BMW-ben. Ne. Szolidan, szépen szolidan. Csak motorfék simán. Aha, csak az volt. Igen, jó hangja van. De akkor ebben jobban is fog a motorfék, nem? Mint egy 16i-be. Biztos? Nem tudom. Nem tudom, én csak 6 enged. De úgy nem arra van a Hungária, csak úgy szól. Ja, tudom, de én egy kört akarok menni, mert ott van a hídon, az ott lemegyek jobbra, és akkor úgy szépen egy izét. Egy tisztelet. Ja. Mondjuk most beültetek egy picit a kormány. De mondjuk ezt szerintem a üzétől van. Jó, te amikor hó volt, nem tudtál vele játszani, nem? De tudtam. Tudtál? Keleti bal. Ezzel nem is kell hó, hogy játsszál. Hát mondjuk ez azért kell, ez Simad is jól mondta. Ja, lányok, hogy hülye vagyok, ezt átadták a forgalomnak, akkor jó. Dudálj neki. Tomi itt jobb lábgáz, bal lábfékez. Ott kéne spell. Hát igen. Nincs benne? Azt én is tudom, hogy hiány, mert amikor esős időben is Észrevettük. Hát mondjuk esőben azért ezt keresztbe lehet rakni. Hát de nem tartja meg úgy, mint egy Ja nem. versenyautó. De mondjuk szépen egyenletesen, hogyha úgy adod a gáznak, akkor nem
nem zár, vagy nem Aha. nyit szét, és akkor szépen lehet menni. Tapasztalat. Hát, jó. Sillog le a BMW. Húzd a geciben, na. Újabb kocsi, az nem megy. Mi van? Ez szerintem egy 1.6 vagy egy 1.8. El tudnám viselni ezt a hangot. Még Balatonig is leszarnám. Autópályán. Itt volt a suli, nem itt? Ott. Lassíts egy kicsit, és akkor itt 2-es. 4000-től. Ja, 4000. Ha nem is megy fel, Ati. Jó. Itt dolgozom, beugrunk oda? Kollégának meg? Hol dolgozol? Rendőrséggel. Ja, ismerős. Azt, ahogy fekszik. Hát, ennyi már felborult volna. Ugye? Á, nem olyan nagy. Tényleg. Hirtelen megyünk. Na, jó, van, megyünk egy. Benne vagyok. Kipróbáljuk a hátulét. Tényleg akkor jobb egybe ülök, oké? Jó. Már nem tudom, Gábor mennyire akarsz hátra. Hát belülről ugyanez. Ja nem, mert neked idé van. Mi a kurva anya lepke van, bejött? Vagy meg hát ott van nálad. Egy a pinszagra. Ott van. Amúgy most éreztem. Kurva anyja. Mint a finkszag? Itt van. Fölötted, most ott fölötted. De most ott kiment. Kiment? Hol nem, itt van olyan a kurva anyját. Arra. Hard lett. Még jó, hogy nem ér. Porsche. Nem, mit akar ez a szar? Nyomad. Mindjárt. Jégot nem fogyaszt. Jaj, de kurva jó az út! Ó, ez nagyon már. Ezt a bírstány, nem fogod egyáltalán. Hát az biztos. Kurva jó. Na jó van, megnyitom a használt automobilat. Jaj! Ezek pont benne Most volt. érnék oda be. Most ér. Mert leutolva nem lesz, valami hang is jöjjön be. Hangorkán. Most ez alatt nincs sportlengés csillapító? Nem, Ez gyári. ez gyári. Mi a faszért? Le van ültetve. Ennyit szem? Figyelj. Inkább megy a fekvőrendőrös része. Többet nem megyek a -1-re. Na meg elő van, ja igen, azt vágom. Toronymelegítő van elő. Átlésünk itt. Várjál. De ennyire számít? Most mi volt? Mit Kis akartál? gázsücs. Nem, a másik oldalt is hallják a hangot. Jaj, De mondjuk ez amikor bejöttünk, én ezt láttam, ez nagyon szép. na, kivész? Takarodj! Már itt a parkolója, pont itt néz. Kiment? Halleluja! És mi is megérkeztünk. Hát, mennyiért teszitek fel a kocsit? Hát ilyen már lehet amúgy 300 és 25-öt venni. Csak milyen jó, hogy külön ajtótok van. Így szóljatok be, buzi. Ja. Még mindig benn van. Hallod, még mindig benn van. Vissza mennyi?
kutyába jobb. Elég, urán, milyen